Kedves Hector, tudod, hogy a britek mindig az időjárásról beszélnek, az amerikaiak az egészségről, az ausztrálok meg a sportról és a szexről. Nos, a baszkok társalgása az ételek körül forog. Az esti szellő szenvedélyes mondatokat hoz arról, hogy miként készül a tökéletes halomlett és az ízes ragu, meg hogy hol a legfrissebb a tapas. Van az országban egy réges-régi mondás: délen olajba sütnek, középen kemencében, északon ételt készítenek. Ezt valószínűleg a baszkok találták ki. Floyd Spanyolországban. Baszkföld. Az ennivaló itt részben a szikláspartról, részben a hegyekből származik. A családok szívesen étkeznek a szabadban, de a derűs összejövetel mögött nyughatatlanság rejlik, mely az ételeket összekapcsolja a függetlenedési törekvésekkel. Az olyan fogásokat, mint a cangrejo, a fehérhúsú tengeripók, borssal, vöröshagymával, fokhagymával és konyakkal készítik. Ezt nagyon szeretnéd, Hector, frissen grillezett tonhal, fűszeres paradicsomszósszal és paprikával. Ma este 10-12 olyan embernek főzök vacsorát, akikkel még sosem találkoztam. Nem tudom, mit szoktak főzni, és fogalmam sincs, hogy itt, San Sebastianban mik a szokások. A legjobb ilyenkor körülnézni a piacon, mert már túl sok lesz a halból. Talán jobb lenne a nyúl, vagy galamb, fogoly, marhahús, vagy pacal. Ahhoz, hogy eldöntsem, előbb körül kell néznem. Kicsit olyan, mint amikor festeni akar az ember. Először kiválasztja a színeket. Gyerünk, Clive, remélem nem zavarnak az idős hölgyek. Nézzük meg, mi kapható. Ez a dolog itt nagyon érdekes. Biztos vagyok benne, hogy láttam már ezt a virágot a devoni sövényeken. Azt mondják, leforrázva jó vértisztító ital készül belőle. Talán küldhetnék belőle néhány száz kilót a szállodámba. Valójában paradicsomot akarok venni. Most vásárolni fogok. Legyen szíves. 2 kiló paradicsomot. Marulaszt? Marulaszt, köszönöm. Szeretek vásárolni. Remek alkalom a nyelvgyakorlásra. A piacon az emberek nap mint nap kapcsolatba kerülnek egymással. Ez nálunk már megszűnt. A modern szupermarketekben nem vesztegetjük az időt barátságos csevegésre. Ez a piac olyan vonzó, akár egy izgalmas kiállítás. Mit is főzzek? Frissen lőtt, kövér galambok kínálkoznak. Nem. Vagy itt vannak ezek a házilag füstölt, paprikával ízesített mesés kolbászok. És ezek a remek sonkák, a makkot ropogtató fekete disznók húsából. Sokan lebecsülik, a spanyolok viszont sokra tartják a nyulat, vagy ahogyan ők mondják, a conejot. Dos conejos, por favor. 2 nyulat kérek. Ezt gyakorolják otthon. Piros húsú paprikával fogom elkészíteni, és a fokhagyma is jó lesz bele. Látod, Hector, itt még ezt a rossz szálkás zöldbabot is lehet kapni a kedvedért. Valami mást? Nem, köszönöm. Most adj egy közelit, Clive. Látod, mire gondolok? Apró, zsíros szalonnadarabkák, kolbász és sonkadarabkák tökéletesek lesznek a nyúl megsütéséhez, de jók csirkéhez is, vagy bármilyen más húsos raguhoz. Gazdagabbá teszi a ragut. Kiváló alapanyag. Jó. Folytassuk a vásárlást. Egyelőre ennyi elég is a piacból. Ez a műsor a főzésről szól, nem a világ nagy piacairól. Ez itt egy gasztronómiai társaság otthona. A társaságot 1870-ben alapították olyan férfiak, akik főzni akartak. Ez egy meglehetősen matriarchális társadalom, melyben valaha a férfiaknak nem volt helyük a tűzhely mellett. Képzeljük csak el, amint a forró gyárakban vagy a halászhajókon és a bankokban dolgozó férfiak hazarohannak, hogy ebédet vagy könnyű vacsorát készítsenek. Nyilvánvaló, hogy nem tehették meg. Ezért saját egyesületet hoztak létre. Itt nők nem főzhetnek, és ez nem csak egy gyönge macsó ürügy a nagy zabálásra. Komolyan veszik a főzést, és tanulnak egymástól. Ötleteket és recepteket cserélnek. Ilyen társaságokra mindenütt szükség lenne. Sokkal érdekesebb, mint estéről estére sört nyakalni a kocsmákban. 7 éve csinálom ezeket a műsorokat, de ez a legkülönösebb konyha, amit életemben láttam.
Ez egy magánklub, de nem csak kiválasztottaknak. Olyan férfiak klubja, akik legyenek akár kubikusok, buszsofőrök vagy ügyvédek, akik együtt akarnak lenni és főzni méghozzá szórakozásból. Ebből a konyhából annyi öröm árad, amennyit még soha nem tapasztaltam. És még egy kicsivel több is lesz, mert tiszteletbeli tag lettem. Főznöm kell valamit, de illő tisztelettel, mert én csak egy angol fickó vagyok ebben a megszentelt környezetben. Mutassuk meg gyorsan a hozzávalókat. Itt vannak a vadnyúl darabok. A fogás lényege a paprika és jó sok paradicsom, amit már előre megfőztem. Most gyere errefelé, itt van egy kis finomra vágott hegyi sonka és kolbász, fokhagyma. Most menj vissza egy kicsit, és vöröshagyma. Hozzávetőlegesen ebből áll az étel, mert itt San Sebastianban nem fűszerezik túl az ennivalót. Ezek itt tényleg egyszerű dolgok. Szépek és nagyon természetesek. Most menj rá a serpenyőre. Az első tennivaló, hogy megpirítjuk a nyúldarabokat. Valójában 9-10 ember számára főzök, bár 45-en jöttek el, és mind itt vannak körülöttünk. Meglátjuk, éj lesz jobb. Sertéshúst készít, ami egyszerűen... Bocsánat, hát igen, azt hiszem, így vagy úgy, de nagyon kemény verseny lesz, igyekeznem kell. A pirítás mintegy 15 percig eltart, Clive, senki se fog 15 percig piruló nyúldarabokat bámulni. Nézzük meg, hogy mit csinálnak a többiek. Csodálatos finomságokat, például tőkehalat és garnélarákot olívaolajban, sáfránnyal és borral. Ó, és ezek itt az ámékák. Pici lények, melyek a homok alatt élnek, és ezen a hosszú csövön átjutnak táplálékhoz, addig, amíg össze nem söprik, és meg nem eszik őket. Boros petrezselyen mártással készítik, egy kis fokhagymával fűszerezve. Nagyszerű a légkör, de nem tudom elképzelni, hogy egy sereg ügyvéd vagy egy csapat sínrakó munkás ugyanezt tegye Angliában. Igen, remekül megpirult. Ezt pedig már előre megcsináltam, mert ennek az ételnek a másik fontos alkotó része a hagymás paradicsomszósz. Ide, Clive, csinálj egy nagy közelit, kérlek. Finomra vágott vörös hagyma és paradicsom, olívaolajon párolva. Ahogy haladunk előre, mindenki fog derülni. Most tegyük bele a paprikát. A paprika nem érdekes, a nézők tudják, hogy hogy néz ki. Beletesszük a paprikát, most jön a fokhagyma. Meglehetősen durvára vágjuk a héjával együtt, éppen csak, hogy egy kis aromát adjon az ételnek. Így egész jó. Ezt beletesszük a serpenyőbe. Benne van a fokhagyma, és hogy még zamatosabb legyen, kell bele ez a finom, 20 deka felkockázott hegyi sonka, füstölt szalonna, kolbász és más ilyesmi. Ezt mind beletesszük. Ihatok egy kortyocskát? Mint már mondtam, nagy hatással van rám a hely légköre. Itt figyelmesen és szeretettel foglalkoznak mindennel. És nem civakodnak a késeken vagy a hozzávalókon. Azt gondolom, hogy ez a kereszténység egy különös formája. Megosztani mindent, együtt főzni, enni, inni, és mindezt nagyon is vidám hangulatban. Egyébként a főzésről szólva, adj csak még egy kortyot. Nagyszerűen énekelnek. A dal az ételek gyönyörűségéről szól, a rákról, sajtról, krumpliról, meg a borról. De menjünk vissza a konyhába. A hagyma és a paradicsom íze már összeért, és pompás, sűrű, gazdag mártás lett belőle. Most beleteszem az olívaolajon és fokhagymán megpirult nyúlhúst, beleteszem a paradicsomba, lehetőleg a szaftjával együtt. És természetesen az összes kis sonkadarabot, és aztán a piros paprikákat beleteszem a szaftba, egy kicsit megfonnyasztom, aztán összekeverem a nyullal és a paradicsommal, ráteszek egy fedőt, és hagyom forni egy kicsit. Itt van a nyúl. Maradj rajta, Clive. Itt van a paprika. Most ráteszem ezt a paprikát az egésznek a tetejére, hogy egy kicsit megpárolódjon a nyúl szaftjában. Elkészültél? És most jön az igazság pillanata, bár tudom, hogy nagyon kedvesek, mégis kockán forog a tekintélyem.
Szerintem a saját konyhámban sem sikerült volna jobban. Elégedett voltam vele. Az illata kiváló volt. A mártás megfelelő színű és állagú. Nem is lehetett volna tökéletesebb. De mit fog szólni az elnök? Remek ízek. Nagyon jó, nagyon. Nagyon jó, jó. Most akkor velsziek ők, oroszok, vagy esetleg kelták? Micsodák? Nem különleges ez a zene? Én megtettem, amit tőlem tellett. Most elmegyek sétálni a városba. San Sebastiánban a siesta után az emberek felveszik a legjobb ruhájukat és elmennek sétálni. Közben a férfiak és a nők jól megfigyelik egymást. Ezt a rítust emberemlékezet óta büszkén őrzik. A friss tengeri levegő aztán remekül meghozza az étvágyat. A vacsora Spanyolországban 9:30 körül kezdődik, de inkább 10-kor. De már 7 óra körül isznak egy-két pohárral némi tapasz kíséretében. Tetszik, hogy a gyerekek is itt vannak a szüleikkel vagy a nagyszüleikkel, és részt vesznek a mulatságban. Ez itt egy remek tapaszbár. Az új barátom, a lelkes baszk szakács, Joséba vezeti. Hol vagy, Clive? Itt vagyok. Magyarázzuk el a nézőknek, mit látunk itt. Ez micsoda? Hámozott piros paprika olívaolajon fokhagymával kisütve. Még meleg, és nagyon finom. Remek. És ez? Apró szardella? Igen, szardella. Sóban és ecetben pácoljuk. Aztán egy kis fokhagymával már fogyaszthatjuk is. Jó. Ez itt nyilván tojás meg krumpli. Igen. Ez itt szárított tőkehalom sózott tőkehalból. Kóstold meg, nagyon finom. Nagyszerű, igazán? Forró, de csodálatos. Úgy látom, ez halikra. Milyen halból van? Szürke tőkehalból. Tőkehal. Milyen gyakori Spanyolországban? Számunkra ez a halak királya. A halak királya? Igen. Ez érdekes, és ráadásul a mi partjaink mentén szerzik be. Jaj, ezt nem mondtam, bocsánat, spanyolok. Ez pedig polip. A polipot legjobb indulás előtt bekapni, fizetés nélkül. Jó, értem. Tehát ez itt... Ecetes. Ecetes? Erős paprikával és olajjal. Folyton spanyolként emlegetem ezeket a finom ételeket. Valójában baszkot kellene mondanom, de nem tudom igazán pontosan, hogy mi a kettő közötti különbség, ezért megkérem Josébát, hogy magyarázza el. Semmi közük egymáshoz. Mi baszkok vagyunk, ők meg spanyolok. Ugyanabban az országban élünk, mégis itt vagyunk. Ezeket az ételeket és italokat már sok ezer éve fogyasztjuk, és ez így lesz további évmilliókon át. Ebbe senki sem szólhat bele. Remek, erre iszom. Máskor, ha meglátok egy fehérre mázult képű alakot, aki egy láthatatlan falon akar átjutni, inkább átmegyek a túloldalra. De most szeretnék újabb tapaszfajtákat felfedezni. Rengeteg van belőlük, húsos, halas, kagylós és zöldséges is. Minden elképzelhető kapható. Az a helyzet, hogy maga Poirot sem követné jobban a nyomokat, mint én. Ez már a 3. tapaszbár, és már érzem a hely szellemét. Már tudom, hol üdül fel a test. Utálom, Clive! Ugye fantasztikus? Itt még a szegény is király módon élhet. Ezek a kis falatkák csak néhány pezetába kerülnek. És ha pártatlanul megkóstolunk egyet itt, egyet másút, később pedig visszatérünk ide, akkor széles választékát élvezhetjük ezeknek a zamatos finomságoknak. Sertésnyelv, hal, polip, kalmár, fűszeres kolbászkák, apró zöldségfalatkák, jól átsült paprika, mindez valóban lenyűgöző. Mutasd meg, Clive, ez igazán a kamerának való.
Némelyik tapasz olyan, mint valami elegáns krémes sütemény, de valójában friss majonéz, lazac, füstölt pisztráng, atlantirák és kalmár ma délután sütött friss lepényben. A helyzet az, hogy ez a gasztronómiai nyomozás remekül halad. Ez a hely talán a Seisio, vagyis a 6. Nézzük, mit kínálnak itt. Ahogy látják, a spanyolok éjszakai népek, zsonganak, beszélgetnek, jönnek-mennek, összekacsintanak, páváskodnak egymás előtt, és közben esznek és isznak. Gyere csak be! Ha bírsz. Amint látod, Clive, ebben a tapas bárban több a kenyér, a tojás és a zöldség. Vehetek egyet ebből is? Köszönöm. Látod, ez milyen jól néz ki? Paprika, piros és zöld paprika, egy kis tojás és kenyér. Bizony, annyi vörösbor, hús, sertésnyelv és hal után ez nagyon is üdítő. És nagyon-nagyon finom. Ha tapaszbárt akarnak nyitni, ne feledjék, hogy mindez azért olyan finom, mert nem reggel 9-kor készül, és aztán fogy, amíg a készlet tart, hanem folyamatosan frissen készítik. A konyha soha nem áll le, és a tulaj jól tudja, hogy becsukhatja a boltot, ha olyasmit szolgál fel, ami nem frissen készül. A San Sebastiani nyüzsgés után, ahol bár bárt követ, jól esik sétálni a kikötőben, a fasorokban, és kicsit elgondolkodni egy kávé vagy konyak mellett. Hogy szépen fejezzük be ezt az igazán remek napot. Mindig jó, ha sikerül beiktatni a programba egy igazi halásznapot, de ma vasárnap van, a halászok bizonyára tapaszt tesznek valahol, így ehelyett vettem egy kevés halat és kibéreltem egy halászhajót. Délelőtt 11 körül a baszk nők és férfiak tartanak egy rövid pihenőt, de nem teját isznak, ahogy az angolok, hanem egy pohárka Chacalea nevezetű, igazi gyümölcsös fehér újbort, és ilyen magasról öntik a pohárba, azt sem bánják, ha kifröccsen, mert ha levegőzik a bor, jobb az íze. Bár a kettőnk véleménye eltér, nekem egy kicsit savanykás ez a bor. Ma egy olyan jellegzetes baszk ételt főzök, amit a halászok nagyon szeretnek. A fedélzeten készítik, miután bejönnek a vontatóhálóktól, vagy kihajóznak hozzájuk. A legnépszerűbb változata tonhalból készül. Karthalat is használhatunk, vagy bármilyen kemény húsú halat, de legjobb a tonhal. Nos, Clive, még mielőtt lezuhannánk erről a magas hajóorról, mutassuk meg a hozzávalókat. Először is egy pompás szelet friss tonhal. Tőled jobbra, bocsánat, tudom, hogy a hajó kicsit bizonytalan, ott a krumpli, a remek édes spanyol-vörös hagyma, a fokhagyma, paradicsom és a zöld paprika. Piros paprikát is használhatnak, ha kedvelik, és egy kis olívaolaj is akad valahol. Ez tehát egy hagyományos baszk étel. A hideg éjszakákon, amikor a haltól dagadó vagy épp üres hálókat vontatják, ez az, amire a halászok várnak. Ettől visszanyerik a cipekedésben kimerült erejüket. A part egyébként nagyon hasonlít egy angol partvidékre. Körbe telefonáltam tudós barátaimat, hogy kiderítsem, honnan származnak a baszkok, de úgy látszik, senki sem tudja. A földjüket Euszkádinak nevezik, és sokan úgy vélik, hogy a Kaukázusból jöttek több ezer éve. Csendes, határozott emberek. Engem a bretonokra emlékeztetnek, de szerintem a szicíliaiakra is hasonlítanak. Szenvedélyesen függetlenek, és nem szívelik az ostobákat. Ezzel még gondunk lehet. Tehát kell egy fazék víz, benne a felszeletelt krumpli és hagyma. Az utolsók még csak most kerülnek bele. Fordulj erre, Clive. Nézzék, itt a víz, egy adag vörös hagyma, egy adag karikára vágott krumpli és még egy hagyma. Halászhajón vagyunk, hintázunk, himbálózunk a tengeren, úgyhogy előfordulhat, hogy valami baklövést követek el. A fiúk meg csak vezetik a hajót, és közben felhajtanak néhány pohárral, ahogy rendes tengerészhez illik. Kész van. A vörös hagyma és a krumpli a fazékban lassan forr.
A következő fontos dolog, amióta csak az eszemet tudom, az, hogy igyunk egy kortyot. Ó, ez sokkal kellemesebb, mint az a fehér bor, amit úgy szeretnek errefelé. Tehát, Clive, egy adag szeletelt paradicsomot is beleteszünk. Ígyni. Jól megkeverjük. Krumpli, vöröshagyma és paradicsom. Végül, csak mert baszkföldön vagyunk, egy adag szeletelt paprika, ezúttal 3 darab. A paprikának már kivágtam a belét. Clive, illetve az ereit, és így szépen beleteszem ide, látod? Rendben, ez tehát a halászlé alapja. Aztán jön ez a keverék, zúzott fokhagyma, petrezselyem, só és bors. Mind ebben a pohárban van, mert nem hagyhatom szanaszét, hogy össze-vissza repkedjen. Az egészet beletesszük, ezzel fűszerezzük. Ezt most hagyjuk lassan forni. Szeretnék hangsúlyozni valamit. Abban a remek helyzetben vagyunk, hogy tonhalat használunk, és azt már beletehetem, mert szép vastag szeletekre vágtuk, és hosszú ideig kell főnie. De ha tőkehalat használnánk, ami nem olyan kemény húsú hal, akkor csak mintegy 10 percnyi forralás után tehetnénk bele a fazékba, különben a zöldség nyers maradna, a hal pedig túlfőne. A cél az, hogy a zöldség és a hal egyszerre legyen puha és zamatos. Tehát, mint mondtam, csak azért főzhetjük egyszerre a kettőt, mert tonhalról van szó. De most szeljük fel a tonhalat. Egy szelet, 2 szelet, ez már jó néhány személyre elég. Csak levágom itt egy kicsit, hogy ne legyen annyi csúnya szálka a szélén. Ezt el is tesszük innen, kész. Most maradj rajta, Clive, mert elfelejtkeztem a sóról. Még egy kis sóra is szükség van. Jót tesz, ha egy kicsit besózzuk a szeleteket. Rendben. A tonhal szeletek mehetnek a fazékba. Ez az egyik. A másik, a harmadik, és végül, hogy igazán autentikus legyen ez a hagyományos baszk étel, amit a halászok a hajón készítenek, a krumpli, a hagyma, a paprika, a víz, a tonhal, a fokhagymá, a petrezselyem, a só és a bors mellett természetesen kell egy kis olívaolaj. Ez most körülbelül 45 percig forr, addigra a krumpli és a hagyma megszívja magát a lével, és a hal is megfő. Addig én kocintok egyet a többiekkel. Én nem beszélek sem baszkul, sem spanyolul, de azt hiszem, ha a diplomaták a szürke öltönyt néha konyhakötényre cserélnék, a világ boldogabb hely lenne. A ragu közben fődögélt még 20 percig, vagy 3 pohárka hosszan, attól függ, miben mérjük az időt. És lehet tálalni. Azt hiszem, ételként megállja a helyét. Meglátjuk, mit szólnak hozzá. Kóstoljuk csak meg. Egészen ehető. Ízlik nekik. Tényleg ízlik, persze kritizálják is. Tovább kellett volna főzni a hagymát. És a krumpli sem nyerte meg igazán a tetszésüket, de szerintem első próbálkozásnak sikeresnek nevezhető. Kézzel fogható siker, vagy inkább ízlelhető siker. Clive szereti ezeket a dolgokat. Korán reggel fel kell, hogy élvezze a szitáló ködöt, ami hízlalja a szőlőfürtöket és a gabonát. És a nézők is kipihenhetnek engem egy kicsit. A baszk tartomány keleti részén húzódik a Riohán Alaváza szőlőültetvény. E terület északi részén a tájék hirtelen megváltozik. Miután a mórokat kikergették Spanyolországból, terjedni kezdett a román stílus, először észak felől. Itt, ugyanúgy, mint La Guardiában, még tiszta formában, de délebre gyakran ráépült a mór alapokra. A 13. században a gótikus stílus volt divatban, de végül mindent átalakított a reneszánsz. Most már önök is annyit tudnak az építészetről, mint én. Mindezt persze egy tankönyvből vettem, de hát a rendezőm rettentően lelkesedik az ilyesmiért.
Szerintem a cseresznye az igazán fontos. Talán legjobb, amit az idén ettem. Ismerik a mondást, az élet csak egy tál cseresznye. Addig tart, amíg el nem fogy. Milyen csodás vidék ez! Éppen alkalmas egy olyan meditatív jelenet felvételére, amelyen megcsodálhatják a szőlőskerteket, miközben hallgatják, amint filozófiai fejtegetésekbe kezdek a Rioja borról. Lehet, hogy a Rioja altai termelők nem értenek egyet velem, de az Alavasa halványsárga talaján és a hidegtelű mediterrán klímán nevelkedő Tempranillo szőlő könnyű gyümölcsös vörösbort ad, amely Rioja legfinomabb szőlőfürtjeiből készül. Én már sok üveggel megittam ebből a pompás, szederízű, könnyű vörösborból, és még csak másnapos sem vagyok. El az útból, Clive, tennem kell a tűzre. Tökéletes. Igazán tökéletes. Azt hiszem, én vagyok az egyik legszerencsésebb fickó a világon. Utazom, eszem, iszom, érzem az illatokat, megérintem a dolgokat. Leszámítva, hogy gyakran limuzinban kell utaznom és luxushotelek apartmanjában laknom, ami unalmas, remek dolog a vidéket járni, behatolni Észak-Rioja egy gyönyörű tájára, ahol csodálatos bort készítenek, ahol csodálatos vadakat lőnek, csodálatos kolbászt készítenek, és fantasztikus a paradicsom. Itt tehát csodálatos dolgokat készítenek, és mindjárt meg is mutatom önöknek. Ezért arra gondoltam, hogy otthagyom a hotel zaját egy egyszerű barbecue és saláta kedvéért. Először foglalkozunk a salátával, amely már majdnem készen van. Még kell néhány dolog, gyere ide, Clive. Ez egyszerű édes spanyolvörös hagyma, ropogós saláta, paradicsom, még kicsit zöld, de igazán finom íze van, és belemorzsoltam még egy kis helyi tudale sajtot. Persze puszta kézzel tettem, de ne aggódjanak, én magam fogom megenni. Egy kis ecet, egy jó adag olívaolaj, és már kész is. Rendben. Most gyere vissza rám, kérlek, Clive. Megkérdeztem itt az embereket, hogy mit szoktak enni. Itt nem szokás a polip, a rák vagy a paella. Inkább húsevők. Csodálatos. Gyere csak közelebb, Clive. Csodálatos fűszeres vörös kolbászt készítenek, és olyan ízletes véres hurkát is, hogy még a Blackpooliak is büszkék lennének rá. Foglyot lőnek a hegyekben, és megsütik parázson. Csodálatos libacombjuk van, de én nem teszem lóvá önöket. Micsoda szójáték lenne. Tehát a legkiválóbb étel errefelé a bárány. Én már sokszor ettem bárányhúst, de ilyen zamatosat, ilyen ízleteset még sehol. Itt van hát ez a remek forró faszén, és itt vannak ezek a finom fiatal bárányhús szeletek. Egy pillanat, még mielőtt hozzáfognék, egy jó tanács. Soha ne kezdjék el a grillezést, amíg a szén nem izzik így. Rendben? Soha ne tegyenek a rácsra semmit, amíg a lángok ilyen magasak. Ez nagyon fontos. Végül is ez egy főzős műsor, kellenek a jó tippek. Tehát ezeket rátesszük, sülnek, jól átsülnek, könnyen megy, mert kicsik, legfeljebb 2-3 perc kell nekik. Jó kis vacsora ez, ugye? Meghívtam néhány barátomat, de nem értek rá. Na de ez nem rendít, meg ne aggódjanak. Mit adhat még nekünk Rioja? Mit tesz értünk ez a tájék, kérdik önök? Már megtette régen. Én nagy borívó vagyok, jó öreg borkedvelő, és Kaliforniától Cadizig végig kóstoltam borokat, de a Rioja az egyik legjobb, amit valaha ittam. Lehet új bor és lehet érett. Azért készül, hogy örömünket leljük benne. Clive, kérlek, adj egy közelít a grillezésről, hiszen ez az én képem Észak-Rioja vidékéről, vagyis egész Riojáról. Emlékeznek még, hogy a barátaim nem tudták, honnan származnak a baszkok? Nemrég találtunk egy könyvet, mely szerint a baszk nép egy preindogermán nép maradványa, amely a görögökkel és a rómaiakkal együtt megalapította Spanyolországot, és ibériaiaknak neveztettek. Ennyi. Közreműködött Végvári Tamás, Balázsi Gyula, Csénémet Lajos, Galbenis Tomasz, Kardos Gábor, Bőm Anita. Magyar szöveg Csantavéri Júlia, szakértő Piros Kriszta, szerkesztő Salfai Orsolya, hangmérnök Csomár Zoltán, gyártásvezető Kerényi Kata, szinkronrendező Sostarics Ágnes. A magyar változatot a Spektrum Televízió készítette.